Képeslap kellős közepén, Ócs megyere, itt egy fantasztikus gyöngyszem, a Ócs megyeri másik, a horgászoknak a paradicsoma, horgász paradicsom 2013-ban. Kulcsár Tomi, Kuli és Kálmán március 1-től ismét át lehet kezdeni a horgászat szerelmesek. Itt mentünk rá nagy szeretettel. Pázsitó étterem. Ismét a horgász paradicsom. Íme 3, élhorgász! Jó pikos karszalaggal. Rá ki tudjátok kerülni, ne répjetek be a mózba. Ezt tudom javasolni. És idén ugyanúgy, mint tavaly megtiszteltek engem, egy tettem majd én is eljövök. Köszönöm szépen. Mi is köszönjük. Mondja Jenő bácsi, de maradjon ülve nyugodtan. Na most a kérdés, akkor nem tudok tavaly horgászni, befizette a pénzt. Ezt figyelembe tudjátok venni, hogy ne akkor járuljon le? Így van. Ez most pont én rólam van szó, mert én végig korrán voltam. Úgy június 1-ig van. Tehát úgy gondoltuk, hogy a kötés napja, tehát nem horgászi évet számoltuk Jenő bácsi, tehát nem is ezt a dolgot, hogy ez egyesül. Nem, ez így. Nem, dehogy is, nagyon, köszönjük is. Akkor mondjad, amit még szerettél volna. Ja, hogy úgy lesz még a horgászrendben, de majd ki is lesz írva, hogy a 5 kg feletti halakat vissza kell tenni. Mindenféleképpen. Aki 5 kg felettit kap, az kap egy napi jegyet, hogyha napi jegyet fog. Amúlnál is, igen. Hát a nagy állományt szeretnénk megtartani valameddig, aztán hogyha annyi lenne benne, akkor persze... A harcsánál nem gondolom. Hát harcsa nem, de az azért lupért itt megfogni, azért mondom, hogy... Az még jutalmat is szokott kapni a kézből. Hát és a tagoknál ezt meg majd még megbeszéljük, hogyha mondjuk a tag fog 5 kg feletti halat és visszateszi, akkor... Az annyit csak, hogy az amúrral kapcsolatosan mi is próbáltuk, és nem éri meg, mert amúrok rend. Matracot nem lehet kötelezni, mert ugye az egy, de az még elve, tehát nem is kell, azt mondom. Jó, itt azért fű van általában, igen, nem. Így van, tehát azért mondom, hogy de hát ez alap. Most nincs. Csináltunk nagyon sok szemetest, ki fogjuk rakni végig, és ki is fogjuk írni külön a horgászhelyekre is, hogy nagyon tisztán szeretnénk tartani a környéken, tehát mi is meg fogunk érte mindent tenni, de elvárjuk úgy a horgászoktól is. De akár a tökmag se legyen szétköpködve, mert az se egy jó dolog, hogy nyakig áll az ember a tökmagba, de ezt is szeretnénk valahogy gyakorolni, ezt a dolgot. A hátsó szivattyúház, ha mindegy, tehát egy L alap formátum, és marad, ugyanúgy lehet nappal, horgászgatni, azért mondom, lehet, így van, nem, lehet nappal is, így van, tehát az is mindenképpen. Amit szeretnénk még, hogy lesz egy kis csali, ugyanúgy, mint régen, hogy arra is lehet számolni csonti, kukorica, etetőanyag, szeretnénk ezt is, hogy legyen itt nekünk, hogyha nem kell úgy jönni. Mindenképpen. Ja, a tőrteharcsa verseny. Azt is szeretnénk, és varsázni fogjuk, tőrteharcsa varsák lesznek, amivel üríteni fogjuk, amennyire lehet, ugye. Úgyhogy ennyi röviden. Én ezt megengedem, megmondom miért, mert nem lehet, én azt mondom, akik bejönnek, fizettek, most mindent nem húzhatunk meg, tehát adni is kell, én azt mondom, hogy ez nem, egy-egy bottal akkor ugyanúgy persze. Ez nem, persze. Annyit kérek, hogy ez lenne akkor a tagsági, ugye, ezt majd a új tagok is kapnak, mindenképpen, majd mindjárt mutatom. Jó? Ezen rajta van minden, amit elbeszéltünk most, de majd mindenki kap, és ebbe bele van csatolva egy fogási napló, aminek van egy sorszáma, nálunk is van egy ugyanilyen karton, aminek a halvezetése ugyanúgy egyformának kell lenni, tehát mi beírjuk oda is a halat, és magunknak is beírjuk. Ez a régi, ami nekünk volt a régi tagoknak, az ugyanaz majd. Nem tudom, majd megnézzük, és mert Árpi odaadta a... Nyitvatartásunk március 1-től.
november végéig. Telepített halaink, ponty, amur, kárász, keszeg. Nagy szeretettel várunk! Március 1-től megnyitottunk, barátommal, Dobos Kálmánnal. Szeretettel várunk titeket reggel 6-tól este 7-ig, és kisfiammal, Konstantinnal.